Na hát, sziasztok srácok, ebben a mai videóban ma Stumble Guys-ezni fogunk. Most megmutatom a trükköket, amik csak vannak. Megmutatom egy egyesbe, mik vannak. Super Slide-on megmutatom, mit is kell tudni. Először Super Slide-on megmutatom. Aztán Block Dash-en is megmutatom, lávaráson is megmutatom, egy pár mappon megmutatom a trükköket, de sok helyen nem fogom. Csak hogy ne legyen túl hosszú a videó, mert egy ilyen jó 20 perceset nem szeretnék csinálni. Akkor ott tartottunk, hogy csapatjuk itt a meccs. Mondom, nem ilyen bénául, mint az Orbittal most, amit műveltem. Hát ez amikor nincsen valakinek labdája. És akkor megmutatom, mikor akinek nincs labdája. Az előbb az volt, amikor van labdája. A profik. Csak hogy én itt nagyon jól csinálom a trükköket. És ezt is elrontom. Mert nem mindig sikerül megcsinálni. Jó, hogy itt is van ilyen időlejárás, az bete. Hát azt szívtam, srácok, szerintem. Nem lesz jó ez így. Nem tudom bekeményíteni. Jó. Ne, bakker! Húval jövök? Az francba. Ez már méretbe. Ezt el lehet cseszvelni a pályát. Jó, gyerünk! Jó, gyerünk! Még beérhetek az idő előtt. Pár másodperc. Ne! Tilos rontani. 5, 4, 3, 2, 1. Hát is elrontottam, srácok, de se baj, mert most jön a Block Dash. Mert megcsinálnám egy-két trükköt, megmutatom, hogyan kell trükközgetni, és hogyha ezek megvannak, akkor minden oké, mert aztán meg tudom csinálni őket, hogy hogy legyen. Megcsinálom, azt majd még picit majd később majd jövök, még jövök, majd csinálok videókat, de így most megmutatom a trükköket, az Orbittal vagyok, csinálom a trükköket, így nekem sokkal könnyebb így csinálni, mert most ide beállok és vissza is ugrok. Tudom, hogy az átbagolást nem így kell, megmutatom az összes trükköt. Jó, figyeljétek! Hát itt nem sikerült, és itt se fog, hogy ezt áttaláltam. Ennyi, srácok. Mindenhonnan visszajövök. Csak most már be kéne adni azt a trükköt. Elrontottam. Nem így kell, azt mondom, srácok, ez cseppet se így kell. Mert hogyha ezt így elrontom folyamatosan, akkor bajba vagyok. Hogyha azt így elrontom. Ugye nekem ezek is megvannak. Itt a smoke-kal jövök most. Úgyhogy, ja. A smoke. Gyerünk, srácok! Gyerünk, smoke-kal csapassuk, minden szar. Gyerünk. Hát és ugye ezt megpróbálom jobban megmutatni. És akkor majd meg fogom mutatni, hogy először megmutatom az átbagolást, ha sikerül, és ugye én a smoke-kal vagyok.
Ugye most nézzük, akkor milyen akadály jön. Jó, ennél át tudok bagolni. Puk! Jó, hogy ez egy barátom, az már mindjárt meg. És elcsesztem egyből ebbe a visszaugrást. Már most valamiért nem tudtam visszaugrani. Most megmutatok egy jó kis... ezt a Mr. Beast-est. Mennyien játszanak? Hát van egy pár ember. Megnézzük, hogy a Block Dash Endless-en mennyi, vagy Legendary Block Dash. Ez nagyon kevés ellen az emberek. 28 és el is indult, hát ez picit furcsa volt, úgyhogy megpróbáljuk megcsinálni, hát én túlélni, mert már amikor játszottam is rajta, egy HP-val éltem túl, úgy volt, hogy egy HP-t vesztettem. Úgy semmi többet nem lehet, hogyha jól tudsz játszani, akkor nem veszítesz amúgy sok HP-t. Ezt el kell mondanom. Jó, hogy még ilyen trükköket adok be, én így full hirtelen, amikor ezt nem is így kell amúgy beadni. Úgy látszik, kitaláltam egy új trükköt. Mondottam, ezek a rendőrök. És ahogy látjátok, egyben elveszítettem egyetlen egy HP-t, de ez nem direkt volt is. Ez hogy? Ezt hogyan rontom el? Pedig amikor én játszottam, jó, így is megvan, csak elég hülyén csináltam meg. Én ugye itt állok, és az animációm az Ninja Run. Belém áll a tüske, de kit érdekel? Mert nem is foglalkozunk vele. Csak ne dobják ki, kérlek, játék. Ja, ennyit kérek tőled. Azt tudja, ennyit szeretnék. De nem áll! Kidobott ez a szarság. Hú, de rossz, hogyha kidobott megint. Ugye most akkor megmutatom újra az Block Dash, mert piu. Oldalról egyet, jobb oldalt, középen, meg megint bal oldalt. Kell visszaugrani, hogy elkezdtem visszaugrás, mert rosszul kezdtem. Olyan noob vagyok, Ugye, már túlzottan noob vagyok, és ezért elkezdtem Block Dash-be. Most megint hív a barátom, de nem fog menni, mert én most más csinálok. Most is sikerült amúgy bármikor kezdhetem. Látjátok? Nem sikerült, ez se megint. Hát most inkább ilyen oktatós lett ez a videó, de menjünk egy utcsókört. Jó, srácok, nem. Jó, menjünk egy utcsókört. Miért ne? Aztán csapassuk ezt a meccset. De hát, hogy a YouTube csatornám, az, ha valaki még nincsen fent, nagy betűvel, nagy K, pont, ez a mondatok végén pont, nagy lő, az olyan zárójel, amiben van egy csík, le és még egy csík, egy ilyen nem az a oválus alakú, csak hanem így ilyen vonalakból áll, és aztán utána egy szóköz, vagy szóköz, ha jól tudom, vagy nem, és akkor utána mellé nagybetűvel, hogy Léna, az lő az nagy, a többi kisbetű Lénád. Iratkozzatok fel a YouTube csatornámra. Bárki, aki megteszi, annak nagyon szépen köszönöm. Úgy ennyit akarok mondani, aki feliratkozik rám, hogy annak köszönöm szépen. Hogy úgy nagy részt most nem kérek tőletek, csak iratkozzatok föl. Aki még nem tette volna meg. Jó, hát nem hiába vagyok toxik amúgy. Reggelt meg akarom ölni amúgy. Tük. Ne, és a Diamond Demon túlélte. Hát ezt nem hiszem el, de se baj, mert én túléltem.
Picit trollkodok, úgy látszik, de nem baj, mert épp ez a lényege, hogyha néha... Ó, block dash! Az jó. Csak a villámost azt ki kéne kikkelni. És hogyha majd lesz nézői meccs, kérlek szépen, arra megkérlek titeket, hogy ne villámozzatok, mert az nem lenne jó. Amúgy ennyi, amit kérnék, hogy annyit ne csináljatok velem, hogy fogtok aztán, hogy ha valamiben lennék, akkor biztos, hogy nem csinálnék videót, ha ilyen, most csak annyit mondok, hogy mondjuk ha hackbe lennék, de nem csinálom azt, mert imából. Hát én amúgy ennyit szoktam, nem csalok, maximum veszek. Szóval ennyit akarok csinálni. Na, bombardment a döntő. GG, neked is miau. De nem GG-zek annyira senkit, mert ahogy a közelembe jön a vízhez, egyből leboxolom. Csak nehogy nézzék azt a videót. Ugye, bár és ez Victory lesz. Ha jöttek, le akar blokkolni a gyerek. Hú, de én ötben tettem. Izé azt hiszi, hogy nem tudom követni, aztán meg végig követem. Ne, bakker, srácok! Nem hiszem el, ez pedig jó lett volna ez döntőnek megnyerni. Hú, de sok küldetés lett meg így hirtelen. Úgyhogy ez jó lesz, hogy összegyűjtöm. És akkor itt is van egy küldetésünk. Na hát én köszönöm szépen a figyelmet, úgyhogy ha olyan kedvesek lennétek és megtennétek, hogy feliratkoztok rám, meg egy lájkot is nyomtok, ahogy ami a nevem, nagy K, pont, nagy L, zárójel, az a vonalas, és nagy L, szókézzel, vagy nem, nagy L és Lénár. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!